a rendezvényekre, és ha nem tévedek, 16 évvel ezelőtt üdvözölhetük őt Győrűt utoljára, úgyhogy egy nagy tapsal köszönjük. Köszönöm szépen, hát a 16 év az sok változást hozott, például 16 éve még volt hajam, de ettől függetlenül nagyon örülök, hogy ismét itt lehetek. Amiről beszélni fogok most nektek, az a szerepjáték irodalmi gyökerei. Hát én úgy gondoltam egyébként, alapvetően én természetesen szeretek beszélni, de beszélgetni is. Általában azért a végére szoktam hagyni, hogy akkor, hogyha a közönségből bárkinek valami kérdése van, akkor tegye föl. Most viszont azt hiszem, hogy úgy is nyugodtan működhet, tehát hogyha a kellős közepén járok a mondandómnak, és valakinek kérése, óhaja, sóhaja, ellenkezése van, ki szeretném fejteni, hogy én mekkora hülyeséget beszélek, tudjátok, a klasszikus iskolás módszerrel nyugodtan jelezze, és akkor nyitott vagyok bármiféle diskurzusra. Na, hát akkor... Tanár bácsi. Na, van egy olyan szó egyébként, ami mostanában roppantul divatos egyébként bölcsészkörökben, úgy hívják, hogy intermedialitás, vagyis a különféle kreatív médiumoknak az egymásra hatása, egymásba való átszivárgása, és a többi, és a többi. Na most mi abban a szerencsés helyzetben vagyunk szerepjátékosként, hogy már jóval hamarabb tudtuk, hogy ez tulajdonképpen micsoda a gyakorlatban, mint hogy ezt fölvették az egyetemi kurzusokba, és ezért nagy okosságokat mondanak róla. Ugyanis a szerepjáték, mint hobbi, az eleve úgy alakult ki, ugyebár, hogy az ihletése az irodalmi jellegű volt. Lehet így a szerepjáték történelemben visszamenni, tehát annak idején Emerson, amikor ő találta ki tulajdonképpen ugye a D&D-t és nem Gary Gygax, amikor ezt összehozta magában ezt a koncepciót, akkor saját bevallása szerint egy álló napon keresztül csak Conan regényeket olvasott, és ennek alapján rakta össze, hogy ez egy milyen érdekes játékot lehetne ebből csinálni. És hát ugye az is teljesen egyértelmű, ha másból nem, akkor a korai TSR ellen a Tolkien Estates által indított perekből, hogy hát bizony itt is van egy eléggé masszív hatás, hiszen ha megnézzük mondjuk ugye a félszerzeteket, akiket a D&D-ben nem lehetett hobbitoknak hívni, megnézzük az enteket, akiket a D&D-ben nem lehetett enteknek hívni, és a többi, és a többi. Teljesen egyértelmű, hogy itt már az alapoknál, tehát már a ős szerepjátéknak a kezdeténél jelen volt az irodalmi ihletés. Utána későbbiekben ez csak kibontakozott és tovább fejlődött. Olyannyira, hogy szinte teljesen természetesnek számított mondjuk a szerepjáték virágkorában, 80-as évek végén, 90-es években, hogy a szerepjáték fejlesztők azok egyszer mint írók is. Na most, és gyakorlatilag minden szerepjátékhoz tömegével jöttek ki az azokat támogató, jobb, rosszabb regények. A rosszabb több volt. Ezt azért lássuk be. Most én abban a szerencsés vagy szerencsétlen helyzetben vagyok, hogy én kipróbálhattam magamat íróként és szerepjátékfejlesztőként is. Az utóbbi téren mondjuk nem akkora nagy sikerrel, de azt azért be kell látnom ennyi próbálkozás alapján is, hogy óriási tévedésben vannak azok, akik úgy gondolják, hogy ez a kettő dolog ez így egy az egyben átforgatható. Tehát, hogy aki jól tud szerepjátékot fejleszteni, jó szerepjátékos, jó mesélő, az egyszer mind már önmagában jó író is, és a szerepjátékos kreatív fantáziát egy az egyben át tudja ültetni az irodalomnak a talajára. Ez így ebben a formában nem működik. A közhit viszont természetesen az, hogy működik, és nagyon sokáig ugye ennek piaci realitása is volt. A jelentős szerepjátékos brandekhez készültek ugyebár támogató regények, könyvek, és olyan könyveket, olyan irodalmi alkotásokat, amiknek alapvetően semmi köze nem volt a szerepjátékhoz, szerepjátékra adaptáltak. Na akkor most átmegyünk egy kicsit taxonómiába, és jelezném, hogy ennek 3 modellje van gyakorlatilag. Röviden vázolom, hogy ez a 3 modell, ez micsoda, és utána próbálok mindegyikre példát is hozni. Mind a 3 modellel lehet jópofa dolgokat csinálni, tehát mindegyiket lehet úgy csinálni, hogy működőképes termék jöjjön ki, meg mindegyiket el is lehet nagyon-nagyon rontani. Tehát ugye
Alapértelmezés az természetesen az, hogy mondjuk kitalálunk egy szerepjátékot, és most képzeljük magunkat abba az időszakban, amikor még az asztali szerepjátéknak még volt piaci realitása, tehát amikor még egy jól összerakott szerepjátékot meg lehetett jelentetni, és ez is üzletileg sikerre lehetett vinni. Kitalálunk egy szerepjátékot, ami megkapaszkodik ugye a piacon. Ennek vannak bizonyos irodalmi inspirációi, de nem ez a lényeg. Tehát nagyjából az irodalmi inspirációk azok megállnak azon a ponton, mint ahogy Arneson is egy napig olvasgatta ugye bár a Conan elbeszéléseket, mielőtt összepakolta magának az ős D&D alapszabályait. Tehát kialakul nekünk egy szép kis szerepjátékos rendszerünk, egy szubkultúra, ami köré szerveződik, a rendszernek hívei vannak, kialakulnak a kis klubok, rendezvények, magánházakban tartott szerepjátékos összejövetelek, és a többi, és a többi. És akkor teljesen logikusan arra gondolunk, hogy hoppá, tehát ebből a szerepjátékból, ebből mi megpróbálunk átmenni a kreatív skála másik részére, és akkor megpróbálunk regényeket írni. Mi, tehát ugyanazok az emberek, ugyanazok a lelkes szerepjátékosok, akik összepakoltuk a rendszert, azokat a kalandokat, amiket mi a szerepjátékban, azokat megírjuk, megjelentetjük regény formájában, és akkor így lesz egy kiegészítő termékcsalád. Tehát ez az 1-es számú modell. 2-es számú modell az úgy néz ki, hogy nem mi teremtjük meg szerepjáték fejlesztőként, szerepjáték gazdaként a franchise-t, a brandet, hanem egy már létező brandre ráépítünk. Például van itt egy nagy sikerrel alkotott regénysorozat, filmsorozat. A jogtulajdonostól megvásároljuk a jogot, hogy a szerepjátékra adaptálhassuk, és erre tehát megpróbálunk egy olyan rendszert kidolgozni, amelyik minél hívebben közvetíti annak az alapul szolgáló regénynek, vagy filmnek, vagy sorozatnak a szellemiségét, és a világát, és a hangulatát, és aztán abban reménykedünk ugyebár, hogy ebből kifolyólag azok, akik korábban már az illető filmet vagy könyvet szeretik, azok a szerepjátékkal is megpróbálkoznak. Ez a B modellje az irodalom és a szerepjáték összefüggésének. A C modell az nagyon érdekes, mert az voltaképpen egy oda-vissza állandó visszacsatolásban lévő hibrid. Az azt jelenti, hogy alapértelmezésben, irodalmi ihletésből, de nem egy konkrét műnek az alapján kezdünk el szerepjátszani. Kialakítunk magunknak egy saját rendszert, egy saját világot, ami kötődik ugyanaz a korábbi erődökhöz és brandekhez, mint ahogy egy irodalmi mű is kötődik a korábbi erődökhöz, amikből merít, de érezhetően és észrevehetően más. Viszont, ami nagyon fontos, ilyenkor nem a szerepjáték fejlesztők azok, akik maguk kezdenek el írkálni és regényeket produkálni, keresnek profi alkotókat, akik profi írókat, akiket be tudnak vonni ebbe a folyamatba, autonómiát adnak nekik, és lehetőséget nyújtanak arra, hogy az általuk kitalált ötletek visszajöjjenek a szerepjátékba. És tehát ez a hibrid modell, ez egy kölcsönös visszahatással kialakíthat egy olyan brandet, ami egyszerre szerepjátékos és egyszerre irodalmi brand. Tehát ezt nevezzük el mondjuk 3-as számú modellnek. Ahogy egy végignéztek egyébként úgy a nemzetközi szerepjáték életen, mint a magyarországi szerepjáték életen, mind a 3 modellre találtok szerintem bőségesen példát. Na most mind a 3 modellnek vannak működőképes példái, és mind a 3-at el lehet egyébként cseszni istentelenül. Tehát gyakran elsősorban ennek egyébként piaci oka van. Tudnék, nagyon sokáig ugye minden szubkultúra, amelyik arra épül, hogy a saját hobbinkat nem csak a saját köreinken belül űzzük, hanem megpróbáljuk másokkal is megosztani, kiterjeszteni, stb. Minden ilyen vállalkozásnak van egy oltári nagy gyermekbetegsége. Automatikusan föltételezzük általában, hogy az, ami minket, mivel hogy
rajongók vagyunk, fenek vagyunk, nerdek vagyunk, lehet ezért fokozni a dolgokat. Automatikusan föltételezzük, hogy ami minket ennyire érdekel és leköt, az másokat is ugyanennyire érdekel és leköt, és ez is ebben a szent naivitásunkban elég nagy pofonokba zúghatunk bele, amikor pénzt, energiát investálunk a dologba, és esetleg mondjuk megfeledkezünk arról, hogy hát onnantól kezdve, hogy a saját privát hobbiköreinkből kilépünk, akkor ez sajnos egy üzlet, aminek üzleti realitásai vannak. Tehát ezért tartozik hozzá egy piac, egy bizonyos közönség, amit meg kell nyerni, meg kell mutatni nekik, hogy az, amit mi csinálunk, az miért jó. És nagyon érdekes, tehát általában az egyes számú modellt ez tudja rettenetesen megbuktatni. Tehát az, amikor gyakorlatilag tényleg teljesen a rajongói elhivatottság hajtja az embereket, hogy hú, de jó lenne erről egy ilyen meg olyan szenzációs szerepjáték adaptációt produkálni. Igaz, hogy ez alapvetően bevált mondjuk a mi 10-20 fős társaságunkban, de hát hogyha ott bevált, akkor biztos be fog válni 100, 200, 1000, 2000 főnél is. Ugye ez az a premissza, ami általában az ilyen irányú ihletést azt hát sajnálatos módon elbuktatja. De hozzá kell tennem, hogy nem föltétlenül. Tehát van, amikor ez nagyon-nagyon határozottan, egyértelműen működik, csak óhatatlan általában ilyenkor, hogy előbb-utóbb valamelyik része az együttműködésnek, tehát vagy az irodalmi, vagy a szerepjáték izmosabb lesz a másiknál, és elnyomja a másik felet. Az előny az egyébként, hogy itt magának a alkotógárdának, tehát a kiadónak, a hajnali játékfejlesztőknek, akikből kiadó lett, a kezében marad az összes jog. Tehát övék a franchise, nem kell ezért állandóan a jogtulajdonossal vitatkozni és gyilkolászatokat rendezni. A hátrány az, hogy könnyen elképzelhető, hogyha például a kokáért valaki mondjuk tehát például a regényeken keresztül ismerkedik meg az adott franchise-zal, akkor az a szerepjáték oldala nem fogja már különösebben érdekelni. És a másik hátránya, és ez a legfontosabb és legsúlyosabb hátránya, hogy nincsenek benne ezért a kezdettől fogva profi írók. Tehát az írás az egy ugyanolyan szakma, mint bármi más. Ugyanúgy meg kell tanulni. Ugyanúgy vannak műhelyszabályai, ugyanúgy vannak mesterfogásai, ugyanúgy tudni kell, hogy építek fel egy elbeszélést, milyen vázra húzom föl, mi a struktúrája, hogyan pakolom bele az idősíkokat, hogyan választom meg a nézőpontot, narrátor személyeket, stb. Ez nem olyan, hogy hoppá, én olvastam pár jó könyvet, és akkor már meg is tudok írni egyet. Tehát a legtöbb szerepjátékregény ugye ebbe a hibába esik, amit szerepjátékosok írnak, egy olyan önállításba gyakorlatilag, hogy hű, de jó lenne, hogyha már pedig én megírnám a saját kalandjainknak a történetét, amiket mi annak idején úgy élveztünk. És arra milyen sokan kíváncsiak lesznek. Szeretném hangsúlyozni, adott esetben ez működik. Nagyon szerencsés együttállás kell hozzá, de tehát a magyar szerepjáték történetéből is tudnék példát hozni rá, ráadásul olyan példát, amiben személyesen érintett vagyok, hiszen Skandalgram kalandjai azok mindmáig a magyar fantasy irodalomnak a megkerülhetetlen elemei, tehát nem nagyon lehet a magyar fantasy irodalomról úgy írni, hogy John Caldwell és Skandalgram ne forduljon elő, tehát legalábbis nagy szemellenző kell hozzá. Az pedig ugyebár, hát gondolom, hogy senki előtt nem titok, hogy a Skandalgram regények azok ténylegesen lejátszott szerepjátékos kampányokból íródtak, amiknek én voltam a mesélője, tehát első kézből láttam azt, hogy hogyan alakul át egy valódi, tehát ténylegesen lejátszott szerepjáték ülés sorozat regényé, irodalmi alkotássá. Hát, na. Ehhez viszont a következő kellett, és ezt megint belülről mondom nektek. Igazából, amikor Pista leült és nekiállt ezeknek a könyveknek a megírásának, az, amit ő aztán kihozott ebből, az eléggé távolról emlékeztetett a mi tényleges kampányunkra.
Tehát voltak bizonyos kulcselemek, amik előfordultak benne, voltak olyan fordulatok, amik szerepeltek a mi kampányunkban, de nem arról volt szó, hogy egyszerűen leírta, hogy mi történt akkoriban. Az egészet nagyon-nagyon masszívan átgyúrta, olyan motivumokat, amik az eredetiben tényleg tehát szerepeltek ugyan, de mondjuk 20-rangú fontossággal, például a káosz szavának, amit varázslattak a történetét, az teljesen mellékes volt az eredeti kampányban. Tehát ez konkrétan egy olyan varázslat volt, amit elméletileg a Skandalgram karaktere akkor aktuális AD&D szabályok szerint nem is használhatott volna, nem hogy megszerezhetett volna, de egy különleges játéksorozat jutalmaként akkor megkapta mégis, és mint plusz varázslatot használhatta. Játéktechnikailag ez volt az egésznek a lényege. Nem volt egy olyan narratív elem, ami köré az egész kampány úgymond szerveződött volna. Viszont egy regénynek szüksége van arra, hogy legyen egy olyan vezérfonal, ami végigmegy az egészen. Tehát, hogyha a széteső epizódok sorával és szalaszét tördelt kalandoknak egymás utánjával töltötte volna meg Pista a könyvet, hát akkor aligha érte volna el azt a sikert és népszerűséget, amit elért Magyarországon. Eleve önmagában az, hogy Skandalgram fontos karakter volt a kampányunkban, de nem a legfontosabb. Tehát még csak nem is az a kampány utolsó túlélője, hozzáteszem, tehát végül az a kampány egészen más vonalakon haladt tovább. Azzal, hogy Pista a saját karakterét központtá tette, nyilvánvalóan át kellett szabnia az egész történet struktúrát, hogy milyen események hogyan követték egymást, minek mennyi súlya volt, és a többi, és a többi. Ezért mondom, tehát végül úgy pakolta össze az egészet, ahogy egy írónak kell megírnia egy könyvet, egy szerepjátékos ihletésű könyvet, nem pedig úgy, ahogy egy szerepjátékos előadná a saját kalandjának a történetét. De hozhatok egyébként példát a mágusból is, ha már itt vagyunk. Igen? Mikor megírta a könyvet, az első rész, amikor megjelent, akkor még ment a játéksorozat? Várjál. Jó kérdés, tehát ezért... jött ki? Jó kérdés, mert ment a játéksorozat, de jóval előrébb járt már, és azt tudom, hogy maga Skandalgram, mint karakter nem sokkal élte túl a kampányban az első kötet megjelenését. Tehát voltak utána egyre inkább, az első két kötet még meglehetősen híven követte a ténylegesen lejátszott kampánynak a sodorvonalát. Ez nem az érdekel, a többi játékosnak ez hogyan jött le, hogy most akkor az ő karakteréből lett egy regényhős. Ja, tapsolva üdvözöltük, rendkívül örültünk neki. Tehát mindannyian tudtuk, hogy ezt másképpen nem lehet megcsinálni. Tehát féltékenykedés vagy ilyesmi nem volt. Pista egyébként akkor, amikor megjelent a könyv, akkor az összes játékost, aki részt vett a kampányban, egy hatalmas nagy vacsorára vendégül látta különben a honoráriumból, amit a könyvért kapott egy meglehetősen jó étteremben. Teljesen semmi rossz érzés vagy ilyesmi nem volt bennünk, hát ezzel még poénkodtunk is egymással, hogy kinek a karaktere hogyan halt meg, és hogy, hogy ennél azért én hősiesebb voltam, Pista, én azért nem voltam egy ilyen gyáva rohadék, meg tudom én, tehát, de teljesen tisztában voltunk azzal, hogy a közeg, amiben földolgozta a játékunkat, az abszolút más. Tehát nem várhattuk el gyakorlatilag, hogy úgy jelenjen meg. Szóval ez szerint, amikor a játék lezajlott, ő már egy tapasztalt író volt. Igen, egyébként Nemes Pistáról azért tudni kell, hogy ő a 80-as években kezdett el írni, tehát igaz, hogy a rendszerváltás után kezdett el a kiadóknál publikálni, de mikor én megismerkedtem vele, az 87-ben vagy ilyesmi, akkor neki már ilyen 6-7 komplett regénykézirata volt az asztalfiókban. Tehát megjelenni még nem jelent meg sehol, csak novellák, ilyen különféle sci-fi fanzinokban, meg hasonló Spirálban, a Szegedi Szupernóvában, Nyíregyházi Metamorfban, tehát annak idején ugye nem volt még internet, és az emberek önkifejezése ezekben a érdekes önköltségi alapon előkészített fanzinokban tudott így megnyilatkozni. De hát ugye Pistának az volt elsősorban a publikáláson a problémája, egyrészt zsánerirodalmat írt, tehát
Elsősorban akkor még sci-fit, később ezért fantasyt, és a sci-finek meg a fantasynek a különféle keverékeit. A másik, de most ez még a rendszerváltás előtti időkről beszélünk. Tehát gyakorlatilag akkor Magyarországon az jelent meg ebbe a zsánerben, amit a Kuczka Péter megjelenésre méltónak ítélt. Na most Pistának nem nagyon volt nexus a Kuczkával. Nem arról volt szó, hogy nem kedvelték egymást, vagy akármit, nem volt benne a körben gyakorlatilag. Tehát igazából akkor, amikor talán valamelyik galaktikában, mondjuk az már a 90-es évek elején, vagy nem, 90 körül, már valamelyik galaktikában megjelent tőle néhány novella, akkor az már hatalmas áttörésnek számított. Amikor például ugye a másik Pista által jegyzett megkerülhetetlen fantasy opus az Alkony sorozat. Azt 3-an kezdtük el írni annak idején. Pista, egy Rácz Misi nevű srác és én, és az első kötetet még tényleg úgy nagyjából egészéből 3-an hoztuk össze. Hát mikor akkor leültünk és elkezdtünk írni, tehát semmi esélyét nem láttuk, hogy az valaha megjelenjen nyomtatásban. Tehát föl sem merült bennünk a gondolat. Egyszerűen tehát az a korszak volt, amikor a publikációs lehetőségek azok messze nem voltak ott, mint most, pedig most is panaszkodnak rájuk egyébként ugye a szerzők, meg higgyétek el, akkor még sokkal rosszabb volt. Tehát tényleg annyi volt, hogy hetente egyszer szombaton összegyűltünk Pistánál pár üveg bor társaságával, szétosztottuk egymás között, hogy te ezt a fejezetet írod meg, és teljesen örömmeló volt, tehát legvadabb álmainkban nem fordult elő, hogy ez valahol meg fog jelenni. Tehát igaz, hogy akkor, amikor a Káosz szavát írta, akkor még Pista nem volt publikált szerző, de sokkal rutinosabb szerző volt, mint abból a csapatból bárki más, csak hát nem jelentek meg még az írásai. Úgyhogy ezt mondom egyébként, hogy a szerzői rutin ilyenkor az óhatatlan, tehát annyira szükséges egy szerepjáték földolgozásnál. A másik példa, amit hozni szerettem volna, az a Mágusból való. Másik jó barátom Gáspár Péter, az Jan van den Boomen munkásságából, akinek a Jó széllel toroni partra volt az első megjelent regénye. Most a Jó széllel toroni partra az klasszikusan egy szerepjátékos történetnek a leírása. És hát lássuk be, tehát ott van a stilisztika, ami egyébként Gazsira jellemző, ott van a világfestés, ami ő rá jellemző, ott vannak a meglehetősen színes karakterek, ott van az érdekes amoralitás, ami szintén általában ő általa, nem amoralitás, bocsánat, nem köznapi, nem hagyományos, nem hősies moralitás, ami jellemző az ő írói felfogására. Éppen csak a klasszikus narratíva nincs sehol. Tehát az utána következő, akkor ugyanis még nem jött rá, hogy el kell szakadnia a szerepjátékos felfogástól abban az esetben, hogyha regényt akar írni. És gyakorlatilag utána aztán írt egy csomó novellát, és amikor legközelebb kijött a Morgana könnyeivel, na hát annak már semmi köze nincs szinte a szerepjátékhoz. Tehát egy-két alak van, aki szerepjátékos ihletésű benne. Na most konkrétan egy szerepjátékos világra, egy szerepjátékos ihletésű világra íródott maga a történet, de csak össze kell hasonlítani a két regényt. A Morgana könnyei azért nagyságrendekkel, több nagyságrenddel jobb, mint a Jó széllel toroni partra. Pedig Gazsi írói eszköztárában nem volt ekkora nagyságrendi változás a két kötet között, már pozitív változás. Egészen egyszerűen rájött arra, hogy el kell szakadni a szerepjátékos gyökerektől. Na most, hát hogyha megnézzük egyébként a külföldi szerepjátékos irodalmat, hát arra sajnos nem jellemző az, hogy túlságosan sokan ébrednének rá erre az evidenciára. A külföldi szerepjátékos irodalomnak a legnagyobb része brandirodalom, vagy az első, vagy a második modellből, de általában ott az a jellemző, hogy ha fölfut, vagy fölfutott, mert sajnos manapság ilyen már nincsen, egy asztali szerepjátékrendszer, akkor elkezdenek rá regényeket iratni magukkal a játékfejlesztőkkel. És ráadásul, tehát tényleg olyan rettenetesen durva szerződéses megkötésekkel verik őket húsba, hogy az valami eszméletlen.
Annó, amikor Salvatorinak az első csinja volt a TSR-ral, akkor közzétett egy pár szerződést, amit a céggel kötött, és hát ilyen kitételek szerepeltek benne, hogy mit tudom én, könyvenként ennyi meg ennyi szörnyet kell szerepeltetni az új bestiáriumból, meg mit tudom én, szóval azért el tudjátok képzelni, hogy ez nem volt egy ideális alap az önkifejezéshez, tehát egészen gyakorlatilag alárendelték a irodalmi részt a szerepjátékos résznek, ragaszkodtak hozzá, hogy a irodalmi vonal, az a szerepjátékos vonalnak a támogatója legyen csak, és hát olyan embereket alkalmaztak a könyveknek a megírására, akik egyébként adott esetben lehet, hogy nagyon jó játékfejlesztők voltak, de írónak, már bocsánat, de egy kalap azt sem értek. Tehát most például a Forgotten Realms esetében Ed Greenwood nevét hadd hozzam föl, nem tudom, hogy olvastatok-e tőle regényeket, megjelent pár magyarul is. Ed Greenwood volt az, aki az egész elfeledett tartományokat gyakorlatilag kitalálta, fölépítette, tehát háttérvilágépítőnek, stb. Be kell látni, nem az én ízlésem szerint dolgozik ugyan, de nagyon jó, mivel sikerült egy olyan brandet létrehoznia, és a kezdet-kezdetétől fogva a saját kampányára építve, az elején meg szinte teljesen egyedül, ami mai napig ér és virul, és már több rendszer metamorfózison átesett. Na de amikor odaadtak neki ilyen lehetőséget, hogy írjon az ő drága Elminster karakteréről, akkor az eredmény valami egészen élvezhetetlen szenny lett. Tehát én beszéltem egyébként a deltás körökben ilyen nagyon hardcore Forgotten Realms fenekkel is. Tehát olyan rajongókkal, akik teljesen odáig vannak minden olyan cuccér, ami ez alatt a brand alatt jelenik meg, és tehát, hogyha nekiállnak pontozni őket így 1-től 5-ig, akkor szinte egyetlen egy Forgotten Realms regénynek nem adnak 4-esnél alacsonyabb osztályzatot. Na Greenwood még náluk is a 2-es. Tehát, szóval... És tehát nem vették észre ezt a kiadónál, hanem jaj, akkor írjál még regényt, kijött vagy 6, vagy nem is tudom én hány. Már őszintén szóval magyarul azt hiszem 3 jelent meg, de én már az angol megjelenéseknél is azt mondtam, hogy köszönöm szépen, ezt inkább nem tartanám szemben. Éppen a rajongók vették? Tessék? A rajongók vették? Általában az ilyen módon kialakult brandirodalomnak van egy olyan sajátossága, hogy ha a brand megszilárdul, akkor a szarkönyveket is veszik. Metallica. De ez nem azt jelenti, na most ezt a kiadó nagyon gyakran hajlamos oly módon tévesen interpretálni, hogy akkor most már bármit le lehet nyomni a olvasóknak a torkán. Ez nem így van. Tehát, hogyha túl sok szarkönyv jelenik meg egy brandben, akkor az hosszú távon rombolja a brandet. Tudnélék, az olvasó megveszi, azért, mert ott szerepel rajta a logó, elolvassa, és mondja, hát na ez már jó, rendben, nem ezt vártam azért mégse. Elolvassa a következőt, hát ez már, lehet, hogy hogy költhettem volna másra is a pénzemet ehelyett. Elolvassa a következőt, a jóisten iránt, hát ez katasztrófa, és akkor hiába jön ki 4. meg 5. színvonalas könyv, akkor már az a brand értékéből, mert az eddigi vacak kiadványokból ítél az olvasó. Tehát nagyon trükkös dolog ez igazából, és általában egy jól fölépített szerepjátékos brand, akkor, hogyha mellette csak ilyen nagyon szigorúan gúzsba kötött támogatói vonalon van jelen az irodalmi rész, hát akkor azért azt meg tudja sínyleni. Lehet az... Tessék? Kérdés, hogy ezt nem eleve úgy találták ki, hogy ezek a brandek, ezek ilyen fogyóeszközök voltak? Tehát, hogy... Egy brandet felépíteni rettenetesen nehéz. Tehát hát azért a TSR-nak sikerült egy csomó ilyen vonalat benyomni, és mindegyik olyan volt, hogy egy-két kivétellel, aminek azért eléggé korlátozott volt a szabadossága. A TSR túl sok branddel zsonglőrködött. Tehát úgy a szerepjátékvonalon... Ez pénzügyileg nekik megérhette, mert pont tudták azt, hogy a szart is el lehet adni jó áron, ami egy bizonyos ideig működik, és ezt ők pont tudták, hogy kb. Ennek mennyi a ciklusa.
Egy valamit hadd tegyünk hozzá, tehát a 80-as évek végétől a 90-es évig derekáig tartó időszakban a TSR-nak a regnálása az nem egy üzleti sikertörténet. Tehát lehet, hogy külsőleg úgy tűnik, hogy ez egy mekkora nagy cég voltak, és ezért hogy dübörgött velük az autó, gyakorlatilag nem. Tehát elkezdték magukat nagy koncernnek képzelni, mamutvállalatnak, és elkezdtek úgy viselkedni is egyébként, úgy a vásárlóikkal, mint az a saját munkatársaikkal. Tehát én még olyan baromságot tényleg életemben nem láttam, hogy a TSR minden játékfejlesztőt és írót alkalmazásba vett, meg például a grafikusokat. Tehát fogták 8 órában, alkalmazták őket, tessék bejönni a munkahelyre, beülni a kis kartonkockák közé, és 8 órán keresztül játékot fejleszteni, meg írni. Utána meg ezért hazamenni, letenni a lantot. Tehát tisztázzuk, ez elméletben a különféle munkáknak a 90%-ánál ez tényleg így működik, mert így kell egy céget üzemeltetni, de a kreatív munkáknál ez nem megy. Tehát nincs olyan ember, aki meg tudja azt csinálni, hogy én most reggel 7-től este 5-ig most ülök és fordítok, vagy a játékfejlesztéssel foglalkozok. Az klasszikus, kötetlen munkaidőben dolgozó szabadúszókra kell bízni, kiszervezve. Tehát ez mindenütt így működött a TSR előtt, és így működött a TSR után is. Tehát amikor a Wizards felvásárolta őket, akkor rögtön ezért megtartottak főállásban egy-két fő designert, és minden mást kiszerveztek szabadúszóknak. Hát képzeljétek már el, hogy valaki mondjuk 8 órában munkaidőben fest. Hát még belegondolni is abszurd. Tehát, még egy 10 órai szünetet is beiktatott. Igen. Pontosan 10. Tehát ez... És ami a brandeknek a túltengését illeti, valóban nagyon sok brand volt, és ezért sokat nyomattak is közülük, tehát ráadásul voltak olyan brandek, amik életképesek maradtak hosszabb távon is. Itt például a képkiállításnál ejtett szó Gyula a Ravenloft brandről, ami újabb és újabb hullámhegyeket, hullámvölgyeket túlélve mindmáig létezik és funkcionál. De azért ki emlékszik már az ilyenekre, mint az Alkadim, vagy a Birthright? Jó! Nem azt mondtam, bocsánat, elfelejtettem, hogy milyen közönségnek beszélünk. Oké, hogy nem, de egyébként, ami azt illeti, a Birthright-ban pont nem, de Alkadimban például rettenetesen szórakoztató kampányt vezettem. De a szerepjáték az egy nagyon furcsa dolog, mert ha megfigyelitek, nem feltétlenül jelenti, tehát ha egy adott szerepjátékrendszer életképes, szeretik az emberek, játszanak vele, az nem feltétlenül egyenértékű azzal, hogy piacilag is eleve. Tehát most Magyarországról hoznám példát, hát itt van ez a nyavajás mágus, hát gyakorlatilag háborúságok, gyilkosságok, mit tudom én, éppen csak, hogy apokalipszis nem tört már ki körülötte. Ténylegesen szerepjáték technikailag értelmezhető kiadványok kurva régen nem jelennek meg hozzá, ami meg megjelenik, azt nem használják az emberek. Ennek ellenére ugye például azoknál a rendezvényeknél néha szoktam, bocsánat, ez nem a jelenlevőkre nézve degradáló megjegyzés akar lenni. Néha szoktam azért olyan szerepjáték rendezvényekre járni, ahol a mikor átlagunknál azért ifjabbak a résztvevők, és tehát 20-as éveikben járok például, és folyamatosan a legtöbb jelentkező a mágus játékra van. És úgy, hogy közben egy istenverte mágus játéktechnikai kiadvány nem jött ki most a Tuan-féle alapkönyvet kivéve, de ahhoz sincsenek kiegészítő. Na tehát akkor rögtön ezért módosítom is a iménti kijelentésemet. Hát persze, hogy mi emlékszünk az ilyen fajta dolgokra, hogy Dark Sun, meg Birthright, meg Alkadim, hát hogy ne emlékeznénk rá, de piacilag ezek a brandek halottak. Tehát nem lehet velük nyereséget termelni. És még tehát maradt a TSR-nak a fénykorában egy pár mindmáig üzletileg, piacilag élő brand, a Forgotten Realms, a Dragonlance, a Ravenloft, és hát szerintetek még valami? A Dark Sun most kiadták. Persze, most kiadtak most. Majd meglátjuk, hogy mi lesz belőle. Tehát ez egyelőre most vadonatúj dolog. Tehát, az, hogy megpróbálják föltámasztani, még nem jelenti azt, hogy ez föl is támad. Tehát a Dark Sunnal egyébként nekem, hogyha megengedtek egy kis személyes hangú visszaemlékezést, nekem az volt a problémám, kijött hozzá egy alapdoboz,
ami zseniális volt. Én rögtön el is kezdtem buzgón Dark Sun-t játszani, ismertetőket írni a Dark Sun-ról, stb. Tehát emlékszem, ezért éppen valamelyik korai sárkány szívrohamon volt nagy téma köztem és néhány itt megjelent szerepjátékos között a Dark Sun. Kialakítottam egy szép kis kampánystruktúrát, részben publikált anyagok alapján, és meséltem, rettenetesen élveztem a dolgot. Igen, ám csak hogy mellé a TSR elkezdett egy regénysorozatot kiadni, ez volt a Prisma Pentád, ami hát tulajdonképpen a Dark Sun történetét kísérte végig, a világnak a történetét, és hát egy sorsfordulót írt le, amit megpróbáltak egy darabig egyébként a hozzá kiadott hivatalos modulokban is követni. Egy olyan sorsfordulót, aminek a kapcsán aztán a Dark Sun egész világa a gyökerestől átalakult. Ez szépen megvolt így a regényben, aztán közölték, hogy ugyanez megtörténik a szerepjátékban is, és kiadtak hozzá egy vadonatúj kiadást. Ami már marhára nem tartalmazta azt, ami miatt én elkezdtem játszani vele. Én nálam a kampány egészen más irányba ment el. Én nem óhajtom, mikor kijött például a Dragon Kings kiegészítő, ami ugye a mágus királyoknak a titkát tartalmazta. Az úgy volt, hogy az olyan titok, amit piszkosul kevesen ismernek az egész Atasz világán, tehát a misztériumok féltve őrzött kincs. Hát, és utána meg már utána kijött, hogy kalandokban kiegészítően, mert mindenki, az utolsó utcasarki koldus is arról beszélt. Egy idő után, egyébként én nagyon sokáig játszottam a Dark Sun-nal, tehát eléggé hosszú kampányt meséltem benne, de idő után egészen egyszerűen abba hagytam az új kiadványok vásárlását, mert nekem a régi, az eredeti Dark Sun kellett. Az újabb és újabb átalakított verziók már egészen egyszerűen nem érdekeltek, én nem akartam legyilkolni a mágus királyoknak a 3/4-ét, nem akartam demokráciát és rabszolgafelszabadítást és mindenféle baromságot Dark Sunra. Éppen azért tetszett nekem, mert nem volt benne demokrácia, mert rabszolgák robotoltak, és ez volt az... Ne csináljunk már belőle egy hülye tanmesét, valami ilyen modern ideológiai beütéssel könyörögöm. Na, egyébként ez a Dark Sun története rávilágít egy nagyon érdekes, ellentmondásra a szerepjáték és ugyanannak a témának a szerepjátékos és az irodalmi földolgozása között. Adva van mondjuk egy roppantul izgalmas háttérvilág, mondjuk én fantasyben gondolkodok elsősorban, de nyugodtan lehet bármi másra, sci-fire, cyberpunkra, akármire hibrid dolgokra gondolni. Egy roppantul érdekes és egyedi háttérvilág, ami alkalmas arra is, hogy irodalmilag földolgozzák, meg alkalmas arra is, hogy szerepjátékot csináljanak belőle. És hát így szinte evidensnek, kézenfekvőnek tűnik, hogy ez egy jaj, de jó, akkor toljuk egymás mellett a kettőt, és a két része a brandnek erősíti egymást. Nem olyan egyszerű ez a dolog, kérem szépen. Következők miatt. Mit várunk el, hogyha egy könyvet olvasunk? Hát szeretnénk, pláne hogyha mondjuk fantasyről van szó, nagy, hatalmas távlatú, akár epikus eseményekről is olvasni. Ugye most csak vegyük elő az utóbbi időben sikeres, nem szerepjáték alapú fantasyket, amik megjelentek, George R. R. Martin. Hát egy egész világfelfordulás, megváltozik az egész világ, amit föltár elénk. Óriási háborúk, a régi keretek teljesen fölbomlanak, egy új világ születésének és a régi süllyedésének vagyunk a tanúi az ő ciklusában. De ezt vissza lehet vezetni egészen a jó öreg Tolkienig, vagy a másik egy kedvenc high fantasy író, még Robert Jordanig. Tehát ott is arról van szó, amikor olvasunk egy könyvet, mondjuk egy fantasy regényt, vagy pláne egy fantasy regényciklust, elvárjuk azt, hogy ott világrengető dolgok történjenek. Ezzel szemben mire van szükség akkor, hogyha mesélünk? Egy homokozóra, amiben a partik és a mesélők összehozhatják a saját történeteiket. Tehát, hogyha túlságosan összepréseli a kiadót, elválaszthatatlanná teszi a irodalmi vonalnak és a szerepjátékos vonalnak a vezetését, akkor könyörgöm. Tehát
Arról szól ugye az irodalmi vonal, hogy hatalmas események történnek, és a szerepjátékos vonal meg arról szóljon, hogy statisztálnak emellett az a teljesen lényegtelen játékos karakterek? Nem. Bocsánat, hogyha szerepjátékról van szó, akkor szerintem minden egyes játékosnak az az elvárás, hogy ő a saját történetét szeretné a mesélő segítségével kialakítani, nem pedig a regényekből vett hiper-szuper hősök mellett a kis csicskát vagy a fegyverhordozót játszani, olyan sztorivonalakban, amiket ő ráadásul, hogy olvasta a könyveket, eleve ismer. Na hát ez az óriási dilemma egyébként, és ugyanakkor viszont, hogyha a szerepjátékos igényekből indulunk ki, akkor úgy meg nem lehet könyvet írni, mert akkor az meg nem szólna semmiről, gyakorlatilag. Tehát itt van például az a bukkanó, az a, hogy így mondjam, elrejtett akna, amire nagyon-nagyon sokan ráléptek már a szerepjáték és a szerepjátékhoz kapcsolódó irodalmi cuccok kiadásának a történetében. Gyakorlatilag nem egészítik ki egymást olyan simán és olyan hézagmentesen, mint ahogy ezt a piaci trendeket elemző ember gondolná, mert más elvárásai vannak egy adott háttérvilággal szemben a szerepjátékosnak, és más elvárásai a regényolvasónak. Még hogyha lemegyünk mondjuk tehát abba a fajta low fantasybe, ami mondjuk a Glenn Cook féle Fekete Sereget vagy hasonlót jellemzi, amik elméletileg úgy tűnik, hogy ez egy kicsi eseményekről szól, tehát amiknek nem akkora a perspektívája vagy a távlata, egy-két ember sorsáról, vagy egy katonai alakulat sorsáról, annak is óhatatlanul ott van a hátterében a nagy történelmi fölfordulás, az, hogy itt most alapvető értékrendválság van a világban, itt most megváltozik, de ugyanakkor meg a szerepjátékos azt szeretné, hogy az a világ ne változzon, csak ő változtathasson rajta. Tehát ő azt szeretné, hogy megismeredje egy háttérvilágot, és abban aztán elindul, és amerre jár, szépen rakja össze a saját kalandjait, ne zavarjon már be az, hogy mit írnak közben mellette egy regényben. Szerintem ez teljesen jogos és észszerű elvárás egyébként, és az, hogy egészen egyszerűen nem működik, különben még a legpozitívabb és legműködőképesebb esetekben sem a irodalmi és a szerepjáték vonulata úgy egy kiadványcsaládnak, hogy az egyik valahogy ne keveredjen a másik fölé. Ennek ez a teljesen a mélyben levő és feloldhatatlan diszkrepancia az oka. Hát, de hozzá kell tennem, hogyha például a bevezetőmben említett második modellre térünk rá, akkor ott még találkozunk számos buktatóval. Mert a második modell az volt, amikor már egy létező alapnak, tehát egy létező írói vagy filmművészeti alkotásnak a jogait szerzi meg adaptációra egy szerepjátékos kiadó, és megpróbálják ugye azt földolgozni. Hát nagyon röviden, hogy ez ismét így tételekre bontsam a dolgokat, ez két módon mehet rettenetesen mellé, tehát két óriási cigányút van ebben a változatban. Az első számú cigányút az ugye az, hogy nem a kiadónál vannak a jogok, és a jogtulajdonos az esetek túlnyomó részében annak gőze nincs arról, hogy mi a fene a szerepjáték. Ez csak egy ugyanolyan esély neki, hogy a franchise-ból több pénzt keressen, mint hogyha mondjuk nyomtatott bögréket adna el a figurának, a hőségnek a képével, és azt hiszi, hogy ezt is ugyanolyan egyszerű és könnyű szabályozni, mint a nyomtatott bögréket. Pedig a szerepjáték adaptáció az egy kreatív dolog, és sajnálatos módon minél több szabályt és minél több jogi kitételt állapítanak meg ilyenkor egy franchise szerződésben, annál inkább megsínyli a szerepjáték adaptáció. Tehát igazából meg lehet nézni, ugye a Tolkien és a Gyűrűk ura esetében, annak az állatorvosi lova egyébként ennek az egész kettes számú franchise modellnek. Tehát minél nagyobb üzlet lett belőle, annál inkább a jogtulajdonos, a Tolkien Estates neki áll különféle ilyen megszorításokat tenni, hogy ez, hogy mit és hogyan lehet abban a szerepjátékban csinálni. A szerepjáték franchise-nak a harmadik és utolsó birtokosa akkor adta föl az egészet, és akkor adta vissza a nála lévő licenszet, amikor gyakorlatilag azt közölték vele, hogy semmi más nem lehet lejátszani, csak ami benne van a könyvekben és a filmekben. Tehát egyszerűen nem fogták föl, hogy a szerepjátékost ez baromira nem érdekli. Most őszintén, tehát én emlékszem a Lord of the Rings szerepjátéknak a legújabb kiadását, legfrissebb kiadását néztem, és ott a példajáték az volt, hogy
megy a Gyűrű Szövetsége, és ezért nyitják ki Mória kapuját. És hát úgy nagyjából úgy ezért meg volt, hogy ez történik, meg ez történik. Láttuk a filmet, olvastuk a könyvet, tudjuk, hogy mi történik. Mindig kitért arra, hogy ha valami mást akarnak csinálni a játékosok, akkor mi van? Hát jön valami és agyonüti őket, vagy ezért, vagy visszatereli. Annyi, hogy ez a gondoltársait máshogy, hogy hívták benne, vagy ehhez hasonló, de most őszintén, melyikőtöknek lenne kedve ilyet játszani? Mert nekem baromira nem, tehát nem erről szól a szerepjáték, hogy megyek és elismétlem azt, amit láttam egy filmben. Na ezt nem fogták föl például a Tolkien Estates-nél, és ezért egyszerűen nem lehetett mit kezdeni a licenszel. Egy darabig a csatajátékos licensz az azért élt, tehát, de a szerepjátékos az nagyon hamar megmúlt. Korábban, még a filmek előtti időszakban, amikor messze nem volt a Tolkien franchise ekkora nagy üzlet, na, akkor ezért akkor másképpen alakultak a dolgok, tehát az állatorvosiló másik hibája. Ugye akkor az ICE-nak, az Iron Crown Enterprises-nek volt a tulajdonában a licensz, és hát ővelük például sokkal megengedőbb volt azokban a régi 80-as években a Tolkien Estates, ott egész kiegészítők vannak, amiknek gyakorlatilag, mit tudom én, a Haradról, a keletföldekről, akár annyi köze van Tolkienhoz, hogy mit tudom én, tehát elszórt neveket tartalmaz gyakorlatilag tőle, amit kiemeltek és hozzáképzelték a hátteret. És hozzá kell tennem, hogy ezen kiegészítők közül némelyik hihetetlenül színvonalas. Na most ezzel mi volt ezzel a régi ICE-féle földolgozással a fő probléma? Az, hogy az ICE az egy nagyon-nagyon régi cég volt, még az alapítása tehát 78-ban vagy 79-ben jött ki a Isles of Logmur című kiadvány. Igaz, mondjuk az nem a Tolkien licenszhez kapcsolódott, hanem a saját világukhoz, a Shadow World-höz. Onnan fejlődött ki ez az egész, tehát iszonyú korai vállalkozásról és szerepjátékos kiadóról beszélünk. Na most ez azt jelenti, hogy ők a rendszerüket a régi gigaxiánus paradigmára építették föl, miszerint vannak a mély föld alatti labirintusok, ahova oda bemegyünk, szörnyeket ölünk és kincseket hozunk ki. Valahol egyébként ennek is van, hozzáteszem természetesen irodalmi erőképe, hiszen ott van Erebora, Sárkányhegy, ahová a törpék mennek, vagy ott van Mória. Mondjuk Móriában pont nem kincseket keresni megy természetesen a Gyűrű Szövetség, de hát tagadhatatlan, hogy ez egy óriási nagy dungeon nagyon-nagyon sok szinttel és nagyon-nagyon sok szörnyetekkel. Tehát ilyen előképei vannak a klasszikus Gigaxi Dungeonnek, csak míg mondjuk Tolkiennál